Szeretettel köszöntelek, engedd meg, hogy bemutatkozzam. A Hightrend kereskedelmi szolgáltató iroda ügyvezető igazgatója vagyok, Bakonyi Mária. Nagyon komoly információt szeretnék részedre továbbítani, amivel neked is meg kell ismerkedned. Mit jelent ez az információ? Egy pillanatra most megállok. Mi a te munkád? Igazgató vagy egy cégnél? Orvos vagy? Ügyvéd? Esetleg MLM hálózatépítő? Komoly hálózattal, nemzetközi csoporttal? El kell mondanom, hogy mindenkinek, tehát neked is, és bármilyen szakmában dolgozol, bármilyen területen dolgozol, kötelességed megismerni ezt az információt. Az amerikai Talk Fusion cég internettechnológiás termékeket értékesít. Azt jelenti, ezekkel a munkaeszközökkel a munkánkat egyszerűbbé tettük, könnyebbé tettük, gyorsabbá tettük, és azt is el kell mondani, hogy sokkal magasabb nyereséget, jutalékot tudtunk realizálni. Most kérdezed, hogy miért fontos ez neked, hiszen te meg vagy elégedve az eredményeiddel, pénzed van elegendő. Ellenben egy dologra gondolsz, vagy gondoltál? Neked vannak munkatársaid, hiszen nem egyedül dolgozol a világban. Ezek az emberek meg fogják ismerni ezt a terméket. Ezek az emberek ezekkel a termékekkel dolgozni fognak. Ezek az emberek eddig hittek neked, mert rendkívül jó MLM üzletben, rendkívül jó kereskedelmi tevékenységbe hoztad be őket, ahol jól kerestek. El kell mondani, hogy a te jövedelmed az ő munkájuktól, illetve az ő hitüktől, amelyet beléd helyeztek, a bizalmuktól függ. Amennyiben ezt te nem vagy hajlandó komolyan venni, akkor ezek az emberek el fognak téged hagyni. Miért? Egy dolog miatt. Meg kell mindenkinek értenie. A mai világban nem tudunk a régi módon dolgozni, a régi módon élni. Azt is el kell mondani, hogy ezek az emberek, akik eddig hittek neked, meg fogják ismerni ezt a szolgáltatást, ezeket a termékeket másoktól. És azt is hozzá kell tennem, hogy a médiákban ez a cég a magyar televízióban hirdeti önmagát. Nem sok időd van, nagyon gyorsan kell cselekedned. Ezek az emberek, akik eddig hittek neked, megkérdezik: drága főnököm, drága vezetőm, drága szponzorom, mindegy, hogy nevezzük. Rólad van szó. Miért nem voltál hajlandó nekünk ezt megmutatni? Attól tartottál, hogy elhagyunk téged? Nagyon jó hírem van. Mi a Talk Fusion cég termékeivel nem más MLM cégeket szeretnénk szétrobbantani. A te kiváló termékeidet nem kívánjuk minősíteni. Ez egy fantasztikus, ezért lettél ilyen nagyon gazdag. Jó terméket a piacon mindig el lehet adni. Ezt te is tudod. Viszont nem mindegy, hogy milyen munkaeszközökkel. És nem mindegy, hogy hány emberrel. Tehát felelősséggel tartozol. A döntésedet gyorsan meg kell hozni, hogy a mi segítségünket, a mi támogatásunkat ezen termékek alkalmazásával a munkatársaid felé igenis engedélyez, hogy ők is használhassák. Ne zárd őket egy zárt világba. Ma már nem erről szól az üzlet, nem erről szól az élet. Sok pénzed van, neked nem kell már több, ugye? Én megfordítom. A mai világban nagyon sok ember van, akinek nem kellene, hogy ennyi pénze legyen. Neked sok van, akkor adj, adakozz, adj a szegényebbeknek. De ne engedd meg azt, hogy a munkatársaid megismerjék másoktól
egy dolgot elveszítesz. A bizalmukat, és nagyon fontos, ha nem vagy lépés előnyben, akkor lépés hátrányban maradsz. Köszönöm, hogy meghallgattál, várom a hívásod. A panelomon elhelyezett információs csatornáimon keresztül keres minket. Az idő gyors. Ez az üzlet fénysebességgel terjed. Ha hiszed, ha nem hiszed. Vagy veled, vagy nélküled. De a munkatársaid be fognak csatlakozni. Szép napot neked, várom hívásod. Szia!